Megtaláltam a mosdóban! Cybertraktor úr! Nem ér rá? Bocsásson meg, csak egy szóra. Most? Tudja, hogy a főnöke vagyok, és a péniszemet fogom? Sheldon, nem illik így rámászni valakire. Bocsásson meg, Dr. Cooper nem tudja, hol a határ. Mit akarnak? Megmondaná ennek a holdkórosnak, hogy a professzor irodája az enyém? Miért nem a dékányukhoz fordulnak ezzel? Próbáltuk, de az asszisztense azt mondta, szabadságon van. Pedig hallottuk, hogy valaki ablakot nyitott az irodájában. Uraim, szeretném elvégezni a dolgomat, de most sajnos nehézségeim adódtak. Ó, jaj, Cybertraktor úr, nem akarok vészmadárkodni, de a vizeletürítési nehézség akár jóindulatú prostata megnagyobbodásra is utalhat. Ha érdekli, küldök egy YouTube linket, ahol megtekintheti, hogyan végezzen rektális vizsgálatot önmagában. És egy jó tanács, előtte vágja le a körmét. Ne törődjön vele, rektor úr, egy ilyen fiatal férfinak bizonyára rendben a prostatája. Ugyancsak nyalizni próbál önnek. Megjegyzem, a nyál nem megfelelő síkosító a rektális vizsgálathoz. Uraim, önökre bízom a kérdést, mert mindketten zseniális tudósok. 2, ami Rothman irodáját illeti, engem egy hímhangya nemi szelvényit sem érdekel.